Sziasztok, köszöntelek benneteket itt a Mi Kis Konyhánk YouTube csatornáján. A mai videónkban egy kicsit megosztó ételt fogunk készíteni, ugyanis nem mindenki szereti a csirkemájat, vagy a bármilyen állatnak a máját, de azon kívül, hogy nagyon egészséges, roppant finom kajákat lehet belőle készíteni. A mai videónkban egy resztelt májat fogunk csinálni. Ugye ez a resztelt szó a német rösztenigéből származik, ami annyit jelent, hogy pirítani, tehát nem vízzel felöntve, nem fedő alatt fogjuk párolni, hanem csak megpirítjuk. Viszont nem csak egy kis zsíradékon meg hagymán pirítjuk meg, hanem teszünk alá egy kis paprikát, paradicsomot, csinálunk alá egy jó lecsós alapot, egy jó kis pörkölt alapot, és azon fogjuk megpirítani, megforgatni. Ugye a májnál arra kell igazán figyelni, hogy lehet gazdagon fűszerezni, viszont a sót csak a legvégén szabad hozzáadni, mert ha menet közben vagy elején sózzuk meg, akkor ugye elveszti a máj a víztartalmat, és ezáltal megkeményedik. Tehát minden fűszer mehet majd bele, csak a só a legvégére. És az ételünket pirított arhonyába fogjuk tálalni. De annak az elkészítését is mutatjuk, mert arhonyát még nem csináltunk, ha jól emlékszem. De ugyanolyan az elkészítési módja, mint a rizsnek például, vagy a rizibizinek. Na de nézzük is a hozzávalókat. A hozzávalók megismerés után neki is állhatunk az előkészületeknek. Ugye, például egy lecsós alapot csináljuk, akkor meghámozzuk a hagymát, felvágjuk, nem fontos apróra felkockázni, lehet félbevágni és úgy felkarikázni, aztán felvágjuk a paprikát, paradicsomot, egy kis zsíradékon megfuttatjuk a hagymát, utána jön hozzá a paprika, paradicsom, majd befűszerezzük a só kivételével, és utána hozzáadjuk a májat. De ugye mutatni fogunk mindent, hogy csináljuk, és ugye a tarhony készítését is. De mindenek előtt köszönjük, hogy ma is minket néztek, kedves egészségetekre, és akkor ma is főzzünk egy jót. Meg vagyunk az előkészületekkel, most már el tudjuk kezdeni készíteni az ételünket. Ahogy említettem, egy serpenyőben, egy kis zsíradékon, mi most sertészsírt fogunk használni, megpirítjuk a hagymát, aztán ott hozzáadjuk a paprikát, majd a paradicsomot, csinálunk egy jó lecsós alapot, amit befűszerezünk, de most a sót még elhagyjuk, most csak az őrölt keményt adjuk hozzá, az őrölt borsot, illetve a piros paprikát. Majd fedő alatt ezeket puhára pároljuk, mert ugye ezt még lehet fedő alatt főni, mert most még csak a lecsós alapról beszélünk, nem a májról. És mikor kész van ez az alap, akkor hozzáadjuk a májat, majd a magyarannát, megforgatjuk benne, megpirítjuk egy kicsit, és a legvégén hozzáadjuk a sót is. De mutatunk mindent.
fedő alatt puhulnak a zöldségek, ezután majd jöhetnek hozzá a fűszerek, ugye amint említettem a majorannát, az később a májjal együtt, illetve a sót azt majd a legvégén adjuk hozzá, a többi fűszer az jöhet hozzá, és mehet bele a máj utána. És utána elkészítjük majd a tarhonyát is. Pirított csirkemájuk elkészül, már itt ilyen fedő alatt, várja, hogy csináljuk hozzá a tarhonyát. Ugye a tarhonyát azt úgy csináljuk, ahogy a brisket szoktuk, egy kevés zsíradékon, jelen esetben olajat használunk, az apróra vágott vöröshagymát, megpirítik egy kicsit a tarhonyát, majd dupla mennyiségű vízzel felöntjük, forró vízzel, ez nagyon lényeges, dupla mennyiségű forró vízzel felöntjük. Jelen esetben itt 300 g tarhonyát használunk, tehát 600 ml víz jöhet hozzá, és akkor fedő alatt főzzük olyan 12 percig körülbelül, de amikor már látjuk, hogy a tarhonya felszínéről eltűnik a víz, de még rotyog egy kicsit, akkor elzárhatjuk alatt, és 20-25 percig még ott tartjuk fedő alatt. A tarhonyát sóval, illetve egy kis piros paprikával a színe véget ízesítjük, de ezeket már csak akkor adjuk hozzá, amikor a forró vízzel felöntöttük. Elkészült az ételünk, mindenkinek nagyon jó étvágyat kívánunk hozzá. Amint láthattátok, ugye pillanatok alatt össze lehet dobni egy gyors kis vacsorát, és mindamellett, hogy nagyon finom, nagyon egészséges is, egyetek sok mája. Ha tetszett a videó, akkor iratkozzatok fel a csatornánkra, illetve egy megosztást és egy lájkot megköszönünk, illetve kövessetek be minket Facebookon és Instagramon is. Találkozunk legközelebb, akkor is hozom nektek a mi finomságot. Addig is vigyázzatok magatokra, sziasztok!